die. Millie, we gotta flee. Quick now. Millie! Millie, what's with ye? I don't know. So, burning. Ah! What? No. No, stay back. Don't leave me! Üdvözlöm a nézőimet, sziasztok, sziasztok! Merüljünk el a Witcher varázslatos világában. Na. Ez a lámpa nem kell már.
Jaj, beleálltam egy mékasba. Szedítom őket a kettőbe. Halló? Na. Nézzük, hol vezet utunk. Ide. Az azért jó, mert nem tudunk... Na, gratulálok. Nem tudunk fast travelelni, viszont ha beleülünk ebbe a hajóba, tehát ezt hajóba, tehát akkor elraknád ezt a közös. Jó. Nem akarom most harcolni. Húzzunk innen gyorsan. Halló, itt se vagyunk. Halló. Halló. Jó, de is ezt akartam. Hanem... Jó. Haj. Akkor így akkor átúszunk. Üdvözlöm a kedves nézőket, szia svéd asszony, hello! Jöhetnek a donétok, Patreon link pedig a leírásban, hello! Szállunk a szelek szárnyán. Szállunk a szelek szárnyán. Ezt a hajót el fogom ütni. Ezt itt most el fogom ütni. Áú! Nem is fájt. Hopp! Összetranszformálok. Na, nem akarok vizes lenni. Na, paraszt. Ez nem rostástól? Why you been following me? Mit akartál Grahamtől? Most nekem ide kellett jönnöm? Just wondering what you want from him. From Graham. Me? Didn't want nothing. It's his mother be worried about him. We'd locked in his hut since he came back from the Isle. De olyan Billy feje van, mint a rostás Love's Tominak. misery Az úgy lehet. curdled his brains, I reckon. Másra nem tudok gondolni. It won't be as cocky once the Baron's mad with ours. Most még ide be kéne menni. De nem. De. Ide. Ezeket leülném összesen. Yeah, second eye. Hogy jutok be? Még az ajtón. We want to talk. Autista vagy. You deaf, damn it! I told you. Who are you? Voltam Fike szigetén. Hát azt nem áruljuk el, hogy mit I've been vagyok. to the island. I know what happened there. Hát igazából fingom nincs, mert ez az előző. Már rég játszottam vele. Fingom nincs, mi volt itt. What do you want of me? Egészségetekre nektek is, kedves nézőim. Kedves nézőim. Want to talk to you about Annabelle. Én szerintem csak egy van. Annabelle? What can you know about her? I met her. Talked to her. Annabelle's dead. Drank poison. And I couldn't save her. Hát igazából annyira nem érdekel. What happened on Fike Isle? You gotta tell me. Nekem a kurva kíváncsi For vagyok. Millie, Inkább azt Finch már and hallottad, Faulkner, mire elfjött they a rallied the időbe. men, all roughs, to go to the Isle, take back what was ours from the new. Faulkner. They knew I was known at the tower. Sör volt, igen. Lord's servants Igen, would open the sörözök, gate for me ittam egy since I sold sört. them Most fish. fogok is They még. force you to go with them? No, I saw my Na, chance itt a világ in vége. it for Annabelle and me to Igazam van. flee. Svéd asszony. But it all spun in a chaos. Our boys from the village, they started killing everyone. Annabelle, they wanted to rape. First, Na, ott van then she Annabelle. drank the poison. Das ist Annabelle. Mage must have forgave her. I ran out the tower hollering that I wanted to die, cursing them all to hell. Ugye, hogy igazam van, hát mondom én. Don't Nem force me to mondok én speak of it. hülyeségeket. No more, Jaj, bocsánat, please. bocsánat. elnézést. Figyelj már ide, testvér, nem tudnál segíteni? Na, segíts már. Ez az ember megtámadott engem. Ez azért van, hogy elvitte autómat. Ez azért van. Na, álljon. De. Gyere te kurva! Segítsen már, megtámadott az It ember. wasn't poison.
Annabelle drank a strong sleeping potion. Mage wanted to protect her, make it look like she was dead. Convinced everyone. That means... Is she... You said you spoke to It's a guy. Spoke to a ghost. By the time she awoke, Tower was full of cold corpses. And rats. She was warm meat. Rats ate her alive. She was alive the whole time? Can't be. She was cold all through like a corpse. Tudhassa. I shook her, begged her, open your eyes. I never thought... Én mindig segíthetsz Annabelle-nek. Azt Annabelle meg azt se needs vágom, mi a you. sztori Her most soul itt will only hirtelen. find peace if De you most help her. érdekel. What can I do? It's too late. Bury her bones. Annabelle should be laid to rest by one who loved her. It's the only way to lift the curse that holds Fyke Isle. Those are... her bones. Yes. Give them here. And leave me be. Na, vége? Mondd megtörted a Fyke szigetet. Hát abban nem vagyok olyan biztos, hogy lehet valamit lopni. Semmit nincs. Csóró, vicc. Ott van piros. A girl and plated flowers. Looks like a small shrine. Tényleg? Na ne bassz. Ne bassza már. 540 én addig nem akarok. Ezeket megölöm. Szétverlek be. Felbosszantottam az őröket. Hát szeretem. Ímore, ez a kerészek. Ímore. Rossz ötlet volt. Spuri. Spuri. Íj, még lövöldözünk így. Cikcak. Nem tud eltalálni. Cikcak. Igen, gyors, te. Jó, visszafordult. Gyere, paci. És purizni. Ők megtámadtak. Vannak még. Kutyák! Meg kell csinálni a fegyverünket, és azt kell. Hopp, és kéz a sárga. Azzal beszéljünk. Slow now. Whoa. There's something here. Need to use the eye. What are you doing here? What? The sun flying from the moon? We're making offerings to the All-God, clearly. You too can seek his aid. That's if you got fitting offerings. He scorned ours, then cursed the old village. So, what's wrong with your offerings? Na, You needn't mock us, you can see right well we brought scraps. Before the war, I wouldn't give this such to me hounds. Biztos nem adok kaját. What can we do? Such are the Biztos nem times. fogok kaját adni. Ezt most mondom. All-God said if he don't get a rafter of bacon and a barrel of beer at least, the rivers will fill up with frogs and locusts or some such will devour the harvest. I could intercede on your behalf with this All-God of yours. Got a feeling we'd come to an understanding. Well, I suppose it can't hurt to try. To speak with him, you have to stand before the altar and cry out, "All God, help a poor wretch in need." Who knows, he might just listen to a foreigner. Mohó istenség. Oltár segítségével. Mi van az oltár? Ez elég csoró. Csoroltár. Jó. Elő még csorog. Köszönöm. Itt vagyok, more. Ott van.
Oh, all God, help a poor wretch in need. Pretty please. How dare you disturb my divine rest, mortal? I dare disturb it because I want your divine self to lift the, curse you cast. Those peasants really don't have. They must bring worthy offerings or they shall face drought, driving hail, earthquakes, avalanches. I have spoken. Avalanches? Here? Huh. How would that work? No answer from the All-God. Fine. We can finish our conversation when I find him. Na, hát He's vágom came én. from underground. Emlékszek, bassz meg. Nézzük, hol lehet lemenni. Hát ez mi? Wine. Or more like vinegar. Someone drank it anyway. Could follow the scent. An illusion. Jebo! Fog esni. Gyere, more. Szíjt vágva. Ott van. Mondom, hogy valami dagadszor. What? Who dares disturb my divine being? Geralt of Rivia. Levágnám a csöcseit. Pleasure. Expected the All-God to be corporeal in form, but never thought he'd be corpulent. Fattened up nicely at those peasants' expense. Expense? Expense? Not a word about the help I give in return. Blessings, absolutions, enlightened advice. Believe me, these folks need all of it. I'd watch over them still if they fulfilled their end. But lately they offer these pathetic scraps. That they steal from the mouths of their children, and to make matters worse, you cast a curse on them. And I'll not lift it till they bring me worthy offerings. I'm to settle for curds and whey? Not a chance. And you can tell them that. Hát mondd meg te. Ja, tényleg. Nem az a baj, hogyha megölöm, akkor nem oldódik fel az átok. Ettől nem fog megijedni. Ez meg becsicskulás. Oké. Got an idea how to resolve this. I'll just kill you. Tűzre tüzed. Nem jó volt. Fogultam. Jó, ez biztos, hogy meg lehetett volna oda diplomatikusabban is, ami azt illeti, de... Nem baj, legalább ki tudom fosztani. Csicska. Vigyunk egy sört. Mit kaptunk? Fejszéskesztyű. Szarul hangzik. Kiváló akasztott ember, mert azt mondjuk megcsinálhatnánk. Ha megtudhassuk. Kell ez rák. Lényfé. Palisztagyárás. Szarok. Az ott ember mérge sincs még meg. Na, nem egy haték. Ó, akkor szív ki. Kálci. Csungőri. Kőc. Beszélj a parasztokkal. Rosti, Rostás Tomi, veled kell beszélnem. Gyere. Most ez mi jó? Nem tudtam sem. Anything new? Got good news. Your god's dead. It was actually a run-of-the-mill monster, sentient but mean. Took advantage of you. You went hungry, while it grew new chins. What have you done? The old god warned us. Said if he ever departed, death would await us all. Come on, Tribor. We must tell the others. Holy group prayer can save us now. Szívesen. Azt azért nem kaptam semmit. Akkor rohadjatok meg, hogy üteltetek. Nem tudom.
Na, ígyunk egy sört, azt mondom. Miért ígyunk? Mit szólsz egy ilyen jó barnához, egy testes kadveny? Vagy egy vízimai bajnok? Meg szarra, a ríviai krík. Jó, egy kríket, jó lesz. Igaz? De bepattintjuk, azt már meg is isszuk. Hopp. Íííí, majd a jó, aztán. Minek hiszik, aki nem bírja? Na, azt még lovagolni is, akkor az biztos fogod. Hopp. Na tessék, lésestél. Nézzük, mi lesz a következő. Novigrad mágiái. Látogatás Metris, nem, azt dugni akar. Az egér torony, mondják el. Ja, igen. De is ki mi történt? Hát az nem sikerült. Come on now. Na, az úton menjél, te bánat. Bebaszol a labdára. Kikapott. Jó, kihozoltál. Hát ugye még egy. Gyorsabban telik az utazás. Azt hiszed mi? Ő miért kéne menni? Hagyjál. Még van közelebb. Ez mi? Jó messze vagyok amúgy tényleg. Több ideig fog tölteni, mint ellovagoltam volna odáig. Na, de a sör megmaradt. Így ezt a webáros nézzük már meg. Meg ott egy kicsit is felhúzom a páncélomat. Összeír. Jó. Ez egyik. Una kasza. Vagy mi az? Fenőkű. Nem látod be az udajba. Ennek el tudunk adni valamit. Valamit sózzunk már rá. Let me have a look at your stock. De nekem nincs, hát adjál már. Ez mehet. Ez még maradjon. Valamiért ez is. Mehet. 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 Ennek muszáj maradni, ez mehet. Ez is. Az marad. Ez is marad. Kezés, kármosa, pincéltörő, támadás. Mérgezésben ez 2-es. Mondjuk mind a 2-t. Így is maradhat. Fogyás. Kibillentés, égésből van 3%-os, ez 2%-os. Azt eladjuk. Kibillentés, az mehet. Jó. Oké, ennyi. És kéne nekünk fegyverjavító. Cumó. Ezt megvesszük. És ezt is. És ez is Witcher. Jó, ez is kell. És kéne nekünk fegyverjavító. Bezzeg az nincs. Ah, faszom, itt van. Ez páncél. Ez is. Öd meg. Minden páncél jobb az enyémnél. Nem baj, nekem az marad. Akkor. Ja, de akkor meg is tudná javítani ez a bánat. Majd vagy akkor már mindent. Valamit még el tudod passzolni neki. Ilyet. Itt van valami bőrsok. Azt kell előbb. Ez is mindent.
ez is. Hűl. Hát az nem kell. Csak így ennyi. De 14-ből ez mi? Ennyi. Jó, ennyi. So long. Na, üzenj. Midge is reporting on account of this dead poor. Unalom van. Nem fogom futni odáig. Na. De miért maradsz le annyira? Gondolom nem basz. Ellenkező irányba mész te. Na, gyere ide. Honnan? Fogjuk az vízbe. Aj, de nekem nincs más erőm. A pincébe van, de ez meleg. Majd Keirától itt veszünk egy pár dolgot. Ez lesz a biztos. Geralt, just when I was starting. Bet the old witch who lived here left you a bunch of interesting sundries. She did indeed. Very much so. Sure. Akkor azt csináljuk, belemegyünk az alkémiába. És megjelöljük egyrészt ezt. Ez lesz az első. Jó, ebből kell. Kettő. Azt ugye a másikra nem emlékszem. Kálcium, meg ilyen palissa. Abból több is kell. Kálciumban nem emlékszem mennyi, nem néztem meg. 60. Úgy veszünk kettőt. Fasz 80-ba kerül. Faszt egyet. Megkérdezik csak. Miért vagy retardált? Akkor veszünk egy balisztát. És máshoz is kellett. Azt nincs. Öld meg. Ez mi az a főzet, amit meg tudnánk csinálni? Fehér rafa, az mire jó? Azon a helyre, az jó. Életerő egy részét, az jó, az kell. Ködánypárlat. Felsítés, növelői erő, az tök felesleges. Ez mi? Ilyened van. A gyermekláncfű. Múltkor se volt. Fasz. Palisszagyümölcs, az se volt. És ez. Hát megint nem néztem meg, melyikben mennyi kell. Egy homokhúr és egy prinszőre. Egy homokhúr. Itt van. Az itt többet. És egy prinszőre, az pedig itt van. Mi? Nincs pénz. Azt hittem, bassz meg. Abba is veszünk többet. Oké. Kiváló pestiolaj, az kéne.
Hatékonyabb bestia valami. Amihez meg kéne ez a szar pölényfű. Tényleg azt is ki akartam cserélni. Jó, hogy mondod? Mindegy, először ezt. Fyke Isle's free of its curse. And you withheld this news until now? Why? I gave you a Xenovox. But the curse, what was its source? The dark spell clung to the spirit of Annabelle, the Lord's daughter. To free her and the Isle, Graham, her beloved, had to help me. So it ended well. Graham just needed to bury her bones, so I'm assuming it did. One thing's bothering me. What? Annabelle said Alexander was studying diseases. She mentioned Catriona. You knew this? All the mages knew about it. Alexander was a highly regarded epidemiologist. I would have given anything for an opportunity to study his notes, but he guarded them jealously. The lamp. What do you want to do with it? As I said, you may keep it. I don't believe I shall need it anymore, given the Isle's been cleansed. I actually regret not going there with you. Perhaps we can make up for that lost time now. Úgy van. All right. Time I was on my way. Perhaps you'd stay just a bit longer? There's one small favor you might yet do for me. Megteszem. What is it? I put in an order for a few substances from Novigrad. The trader was due to be here yesterday, but has yet to arrive. Could you see what happened? The package is rather important to me. Why not? If he was coming here from Novigrad, he must have passed through Blackbow. I'll check the area. Thank you. I shall be ever so grateful. Nem muszáj csak órára elég hálásnak lenni. Ask a service of the Witcher, the Pella must. A witcherly service, that's to say. What do you need? Tell me. A man who fears no evil, the Pella needs. Forefathers' Eve is nigh. We've rites to conduct. Wandering souls to emerge. Damned souls, too. We've the circle to protect from these wretches. What'll I get out of it? Witches do naught for free. This the Pella knows. Not to fear. How to reward one for their aid. This too the Pella knows. Seems like you could use a witcher, so yeah, I'll help. You'd not refuse. The Pella knew. The time's come to gather the folk. Across the lake we must journey, to Fyke Isle. There in the circle of stones we shall meet. The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight, at midnight. Let's go. Let's go. Kezdet. A két filter ego. Kezdjén a kezdet a vágott, hogy vágó. Stílus a mélus a téma. Jó, majd hajó. Kéne end assist hajó. Menjünk el ide. Hol van a sziget? Bazd meg. Bazd meg. Kezdet. Tudja valami az éjjel. Folyton úgy értek lesz. Most mondom. Slow now. Whoa. Dizzy banya. Duba. Show me what you got.
Égéri be. Ott a harc. Megkértem. Kincsen park. Hát akkor szépen. Mi van? No? Hol van egy hajó? Bazd meg. De el kell úszni. Itt tudok menni egy parton. Ez is parton. Már. És akkor ugrok egy fejet. Hopp. Na, ez segített. Azt mondjuk, hogy ott van egy kikötő. Szerintem kurvára nincs. A Fike szigeten. De van. Akkor már megyünk is. Na, akkor jó van, halljál. Halljál lépni. Ja, amúgy képzeld, most kaptam a Ryanair-től e-mailt, hogy átrakjuk át a járatunkat, mert szerintük. Tavésbattáló. Greetings. Just in time. Azt mondták, ingyen át lehet rakni, csak a különbözetet kell kifizetni. Na most szerintem egy hónapos leállás után úgyse lesznek drágák a repülők. Soon shall we summon the wandering souls. Beyond all help some will be. From these you must protect us. Evil creatures keep at bay. Keep at bay till the ritual's done. Begin. Keep us from harm. Nem lesz, azt mondták, hogy áprilisra ne. Tűn meg későbbre, de hát bazd meg most mikorra rakja el. What is this life? A többiekkel well, you know. What comes next once life subsides? Soon will rise thy dead, thy buried. Will ye grant these souls reprieve? Let's begin forefathers eat. Mit bánatot kell csinálni? Ye who wander on the gale, ever caught in this world's thrall, see the sign, gentle pale. Ye we summon, ye we call. Ye we summon, ye we call. Tis right. Spirit breaks the still of night. Burn the incense ever higher. He we summon, he we call. Ennyi volt? Nem, bazd meg, ezt is megcsináltatok volna. Hark! A sound I hear. 'Tis right. A spirit breaks the still of night. Burn the incense ever higher. Spirit, join us round the fire. Spirit, speak. This time is yours. Tell us of your ghostly woes. Na? Te előjönni. Who are you? He knows. Should I drive him away? Nice. I've come for you, patricide. Begone, foul force! I cast upon you the light of the eternal fire! No, so Abomination! Stop this at once! The errant souls! We must help them!
Silence! I'll not tolerate necromancy. Help me. Leave now. You're disrupting the ritual. This is black magic. These folk disturb the dead. We cannot allow it. We will not. You don't know a thing about their customs. Take it and disperse the others. Leave not these grounds. You cannot break the circle. Opa. You, woe away. Blood has stained the hallowed ground. Yet we cannot stop what has begun. If you want to continue, I'm ready. Good folk, we must the eve complete. Prepare yourselves. Ye we summon, ye we call. Enter souls, we'll judge ye all. All is quiet, all is Something whispers, something peeps. Someone near our fire creeps. all is quiet, all is in the darkest gloom. Wraiths! This sacred ground is with blood stained. We cannot the ritual complete. People, save yourselves. If your lives you value, run! No de jó, bazd meg. Várj, kell egy kis segítség. Kell egy kis gyidércolaj. Egy kis profil. Kísértető szellemi köszönöm. Az. Kibrízik. Ez az. Szemünkkel is kell látni. Alas, all is lost. Gotta be a peasant who told the witch hunters about the ritual. That spirit they drove away. Your father's ghost, right? Threatened to come back. Likely to keep his word. Old man Ambrose, the pillar fears not. You can't hope to manage this alone. You're afraid, that's clear. Wraith will hold sway over you. Listen, I'll send him off. I've got to. But I need to know where he's buried. Corpse probably hasn't turned to dust yet. That's his bond to the world of the living. Ambrose lies in the swamp. Fine. I'll find his body, see what I can do. Na, én meg a szívességem. It's clearing up. Ezer... Basszolni. Jó, visszamegyünk a hajóhoz. Ami elvileg ugye van itt. Ott. Fejes. Jó, és megnézzük, hol tudunk legközelebb fast travel-elni.
Erre. Nem, az hajó. Hülye. Nincs kikötő. De már. Jó, viszont azt hiszem, hogy volt itt egy küldetés. Mégpedig itt. Ez. És azt hiszem, itt van való. Hát majdnem. Mindegy, elmegyünk oda. Merre kerüljem, jobbra? Ja. Mendegél a mandarin. Kurva gyorsan megy ez a hajó, igen. Meg is feneklik, az meg. De az a vicces, hogy ezen a helyen már voltam, és kifosztotta egy csomó lábát, csak az egyetlen egy maradt. Amit nem. De jó. Hagytam egyet. Ugye bedriftelünk. Hát ott szürke a jel. Úgyhogy ja, összeszedtem már összeset. Hál' Isten, hogy el van folytól időcekkel. Egy tűrű. Nézzem, mi van még itt. Na. Hoppá, kaptad egy. Az hol van itt a láda? Ott, figyelj meg, ez a kettő van már csak. Lesipálni, hát az mondjuk így is jó. És? Nincs is több. Köszönjük szépen. Megfulladtam. Most mit kaptuk? Anyád. Ez nem is rossz. Jó. Acél, oxid, nem kell. Viszont van egy képességpontunk. Ezt gyorsan is basszuk ide erre. Mivel gyorstának, végültának esélyt hadszállnak. Oké, ez nagy, zöld mutatja, mi van nálam nagyobb. Ez. 105, nagyszerű. Piroson nincs semmi.
kék az mit ad? Jelerősség. Oké. Támadás ereje plusz 500. Plusz 50 életerő. Jó van. Azt csináljuk. Melyiket kezdtük el? És atyák éljen ezt. De kibaszott vissza. Baszom. Fasz. Na, Puri, sprinteljünk. Így kérdésecet. Igaz rostás Tamás. Így akkor ne jöjj. Szavazzon a nézőség. Donételjen az, aki szerint így a kétség. Donételek én mindjárt már szeretném én látni. Nem lesz úgyse. Nem lesz, csira vagy. Csira. Csira, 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 csira. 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 Vízalatt van érdekes. Gikot. Növény. Ez nem érdekes. Ez is. Tök. Nincs állszint. Mocsola. Mocsolád. Na, ide letámasztom a szekeret. Keressem azt a bánatot. Persze, hol máshol. Így megszólom. Hamály. Menjél! Hú vagy. The swamps kept Ambrose's body in good shape.
Even where the Peller smashed his head in. Gotta incinerate it. That ought to get the Spectre to leave. Leave the world of the living. Never return again. Még ez... Faszért találnak ki ilyet. Idáig eljövök, se tovább. De néha akkorákat tudsz ugrani. Pusztul. Nem akarok mondani, hopp, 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 hopp. Beakadtam a fájba. For our fair helpers ruling the wilds, we'd have starved long past. Would you leave him in the forest? Buying or just perusing? Show me what you've got on offer. Ennyi? Eladni tudunk valamit. Csodolni. So long. Menjél már te bánat. Kartunkat megjavítatott.
sem áll. Itt tekecskedik. Hol vagy? White wolf, wise wolf. What is it the wolf needs? Found your father's body. Had to burn it. Good you did. Return for me ye would have. Ghost's not likely to come back. Thank you, Witcher. A reward for your aid. And if herbs or remedies you ever need, for near nothing you will have them from me. Ez kelleni fog viszont. Most mennyi pénzt adtál? 50. Hát közbasz meg. White wolf, wise wolf. What is... Jaj. Folk from the village. Oh, when... Help with what? With the dead that come a-haunting. Peace. Or when an evil spit... And if I needed, say... Then to the witch you would be sent. Not... Could use a few potion ingredients. Show me what you got. Azt az van egy bátyja. Az az. Ófaszt. Ennek sincs. De fasz meg. De kó. Nem fasz. Érdekes. Tök vidők. Nézzük hozzá. Az van itt van. Zsír. Bölény egy meszert. Palissa. Gyümölcse. Azt sincs. Basszom ki a gyomrod. Ez mi? Erre van húsa. Ez kaja. Azt meg azt hittem most. Kurva vagy ki. So long. Nem kéne még mindig a főküldetést csinálni. Másodlagos lóverseny. Ezt kéne csinálni. Nézzük. Ráadásul itt is van. Ezt még be is elítjük. Jaj, hogy csicseregnek a madár. Sörégnek. Damn, you're ugly. Mekkora vagy te basz. Hosszuk. Így egy bombát be kéne hajítani közéjük. Hát az jó közéjük megy az. Itt maradt a kezed. Ennyi volt. Hát ez gyönyörű. Csak iskola, ez még megtalálhatnám a végedre.
merchant's wagon. Meg ide jól berakták ide a út közepére. Merről megy merre? Vajon merre? Mert hát... Itt letér az útról? Veered off the road at high speed. Doesn't bode well. Van is valami. Gomba. Egy kis híl. Yeah, merchant traveling across Velen alone. No way that was gonna end well. Leftovers, cuts of meat, cataplepis. Wonder what spell requires that. Human, from an artery. Can't be far. Package still intact. Don't sense anything magic, though. Wonder how Kira will explain this one. Nincs már más. Ki lehet hoztani. Gyere, paci. That stench. Just when I was starting. Got those, substances you wanted? Splendid. I can finally begin my study of double arboreal racination patterns. But first, I'll... Brew yourself a mug of mulled wine? Saw what the wagon was carrying. Exquisite meats, expensive wines, Zerrikanian spices. Not a speck of magic. Care to tell me what you're up to? I would rather show you. But you must wait a bit. Color me intrigued. Fine, I'll wait. Then shoo, outside. Gonna slip into something more comfortable? Later. Let's not get ahead of ourselves. Well, go on, out. Okay. You've been patient, thank you. It's almost ready. Huh? If I wanted to see white mice, I'd just get drunk. Note that I said almost. Now don't interrupt. Became Vin Capel. Third mouse. What happened to it? The spell has a 66.67% chance of success. I always use one more than I need, just in case. So where did... Kira, can I explain what's going on here? Know the fairy tale about Cinderella? Mm-hmm. True story it's based on, too. A Zoogle cropped up in a palace pond and ate Princess Cinderella whole. Left behind one slipper, so... I beg you, not another word about Zoogles. Now, to return to the fairy tale. I'd like to escape these ghastly swamps for one magical night. I don't need a fairy godmother. I'll cast the spells myself. But I could use a Prince Charming. It just so happens you're the only decent candidate in all Velen. So, what do you say to a moonlight ride on horseback? And dinner? Sounds tempting. So tempting, I don't think I can refuse. Before we go, there's one more thing. Gotta transform a pumpkin into a carriage? No. I shall transform our rancid rags into something more glamorous. Don't wince. It'll only be an illusion, won't hurt a bit. And at dawn, everything will return to normal. Why not? Might as well go all out.
Then hold on tight. Gvella Glan. So, what do you think? Neckline too modest? It's just right. Oh, I might also have changed your hair colour while I was at it. I've always fancied dark-haired men. Oh well, any port in a storm. Well, off we go. Dinner's waiting. Last one there does the dishes. Giddy up. Emperor shall guide us straight to Novigrad. Congratulations. You'd make an excellent jockey. If only I were a foot shorter and 5 stone lighter. Well, yes. But then I'd not have invited you here. Now do you see why I needed those substances? Beef and cinnamon and cloves, roasted capon with shallots. It was worth the trouble. Shall I pour the white or the... Dry red, but let it breathe a little first. Well, well, never took you for a wine connoisseur. Think witchers suck the marrow out of drowner bones and wash it down with puddle water? More or less. Well, we've chatted long enough on empty stomachs. Let's dig in. Must have cost you a small fortune. Sure you don't need me to pitch in? Please, I manage. You know, a dozen eggs here, a cock or gander there. Besides, my finances are about to improve. All right, I'm curious. We celebrating something? Yes, a return to the living. But that's not what I wish to discuss. Thank you once again, Geralt, for your help with the tower. You were fabulous. Not the first curse I've lifted. But among the most difficult, correct? What happened on that island? Why, I shiver at the thought. And the laboratory. I sincerely hope you burnt everything. The cages, the corpses, the papers. Didn't destroy that workshop, if that's what you're asking. Didn't see any reason to. If Alexander's findings were to fall into the wrong hands... Although, Fyke Isle has a terrible reputation. None even dare go there. Perhaps there's nothing to worry about. I'm sorry. Such a gloomy subject to broach. I simply shouldn't have, not during our romantic dinner. Romantic? Thought we came here as friends. Friends. With benefits. So... Your fairy tale, your rules. Really? Then close your eyes and count to 10. 1, 2, 3, 4. All right, that's enough. Kira, wanna play hide and seek? Why not? No, dobra. Gdzie to kurwa? Opa. A skirt? Guess we're playing hunt the hare, not hide and seek. Good. Won't have to fumble with fasteners. Shame. Could have kept her shoes on.
Where's that Cinderella gone to? Ott vannak. Found me. Congratulations. Do I get a prize? I've nothing on me, but I'll think of something. Alright. Know what they call that constellation in Zerrikania? Dragon something, I bet. No, it has a different name. Bit indecent, actually. Lean closer and I'll whisper it in your ear. Egfain Navir. Kira? Where? Put me to sleep with a spell. Means she's up to something. Fyke Isle. The tower. A light. Top floor of the tower.
looking for? Yes, thanks for asking. How are you feeling? Sleep well? What do you want with those papers? Why, I aim to use them to continue important work that a man's tragic death put on hold. Alexander was studying the Catriona plague. I'll use his notes to produce medication, perhaps a cure, or at least a vaccine. Mm-hmm. Strictly humanitarian motivations, is that it? No, strictly selfish ones. The mighty would pay willingly for such a remedy. Can you imagine how much? Take Radovid, for instance. Why, he might even consider forgetting my past associations with the Lodge. You're either incredibly gullible, or you're trying to play me again. Whatever do you mean? Radovid has one objective: to defeat Emir. Curing Catriona, stopping the plague, won't help him do that. So he'll either burn you at the stake with those notes among the kindling, or he'll make you use them to create a weapon. Don't be ridiculous. Bacteria cannot be controlled. Not yet. But it's possible in theory, isn't it? In theory, it's just as possible for a dachshund to impregnate a she-wolf. I don't have time to debate this, Geralt. I'm going to see Radovid whether you like it or not. It's your conscience, but you do know hundreds, thousands could die. What of it? What difference will it make if Nilfgaard's legions die by steel or because of some fucking germs? None. A plague can go wrong, go wild. A sword won't. That's the difference. Shut up for a moment and look at me. See this? Bedbugs, Geralt. Bloody bedbugs. I, Kira Metz, advisor to Foltest, a member of the Lodge of Sorceresses, have bedbugs. Think what you will, but I'll not stay in this bloody swamp one day more. Not one day. I shall cross the Pontar, and that means Radovid's men will find me sooner or later. Don't you understand? I don't have a choice. I will have to parley. Got another option. Go to Kaer Morhen. You believe I'd be safe there? Long as you don't piss Lambert off, yes. Emir, Radovid, neither will be able to reach you. Find little in the way of luxury there, but we do have clean sheets. It's a long way, well beyond the dividing line. But if I keep to the woods until I reach the Kestrel Mountains, I should pass through unnoticed. So be it. Seems I find it hard to refuse you, handsome. You've clearly a notion of what women want, how they think. Yeah, kinda. So before I go, I'll need you to hand me those notes. All right, take them already. Farewell, Geralt. Or rather, see you soon. Jó van, ez ennyi mára. Ennyi volt. Elámosodtam.
Na jó van, kedves nézőim. Üdv mindenkinek, holnap találkozunk. Hello!